Dunaszerdei cukorgyárnak a története az teljesen összefonódik a gyerekkorommal és a városunknak a történetével. 1969-ben építették a cukorgyárat, tehát amikor én megszülettem, nagyjából, tehát a 63-ban születtem, tehát amikor már úgy kezdtem föleszmélni, akkor a cukorgyár már a városban ott volt, és ezt úgy tekintettük, mint ahogy azóta tudom, hogy az összes városban, ahol cukorgyár mellett élnek emberek, hogy az a mindennapi életnek a része. Tehát azért, mert mennek a traktorok a cukorrépával, azért, mert annak vannak bizonyos időszakokban, tehát van egy ilyen szezonális jellegű zajszintje és szaga és minden, tehát az úgy hozzátartozik az érzékekhez, hogy hogyan érzékeled a várost, ahol élsz. És ezért aztán, amikor 2006-ban a cukorgyárat bezárták és a kémint felrobbantották, akkor az olyan volt, mintha az életünknek egy darabja tűnt volna el. 2006-ban zárták be a közép-európai cukorgyárak nagy többségét, és Európa szerte más cukorgyárakat is. Ez a cukorkvótáknak a bevezetése miatt volt. A cukorkvóta azt jelenti, hogy korlátozták az Európában legyártható cukornak a mennyiségét, és azt a megmaradt mennyiséget, amit Európa gyárthatott, azt szét kellett osztani az országok között. És abban az időben már a 90-es évektől zajlott a privatizációja és a külföldi tőkének a bejövetele a mi régiónkba is. Tehát logikus volt, hogyha mondjuk egy külföldi cég megvásárolt egy cukorgyárat, akkor egy bizonyos logika szerint a saját cukorgyárait úgy tudta megvédeni, hogyha a mieinket bezárta. Tehát a környéken lévő cukorgyárakat bezárták a közép-európaiakat, és akkor azt a piacot, a megmaradt piacot és a megmaradt mennyiséget kevesebb ország és kevesebb cukorgyár között kellett elosztani. Tehát tulajdonképpen ezért csukták be a dunaszerdei cukorgyárat. Ez egyébként egy sokkal komplexabb történet, mert annak is oka van, hogy melyik konkrét cukorgyárat zárták be, és ezek a komplex történetek rajzolják ki ezt az egész eseménysorozatot, ami a 90-es évektől egészen a mai napjainkig tart. És ennek az időszaknak az áttekintésére, vagy megértésére az egyik prizma, vagy az egyik látószög lehet pont a cukorgyáraknak a története. Tehát amikor az egész projektet elkezdtem, akkor tényleg főleg ez az esettanulmány, hogy valamin keresztül beszéljünk erről az egész transformációs folyamatról, és arról is, hogy kik vagyunk, vagy hogy hogyan látjuk tehát hogy hogyan alakult ki az a helyzet, amiben most vagyunk. Tehát, hogy mi az az év, ami 90-es évek eljutott bennünket 2022-be, és milyen folyamatok zajlanak, ami az elmúlt egy-két évben még inkább komplexé vált. És az elején nem volt még világos az, hogy mi mindent tartalmazhat, akkor az én számomra egyáltalán nem volt világos, hogy például a gazdasági kutatásokban az első igazi kapitalista terméknek a cukrot tartják, a cukrot mint olyat, tehát mint kommoditásnak nevezik, tehát egy értékmérőnek nevezik, egy terméknek. Tehát, hogy ezért nem mindegy az, hogy ezeket a folyamatokat, amikről beszélünk, ezeket lehetne a tejiparon, nem tudom, mindenféle a bútorgyártáson keresztül mindenféle kell mutatni, de akkor az legelején még nem volt meg az a tudásom, hogy a cukornak azt a fajta tulajdonságát, hogy a rabszolgatartástól az ipari forradalomon át a fasizmuson keresztül a szocialista országok transformációjáig mindenféle folyamatokban benne van, hogy ez egy olyan potenciál, ami szinte felmérhetetlen. Tehát, hogy a cukor az egy olyan szimbólum is, tehát egy olyan szimbólum, ami ezt a lehetőséget erre a különböző oldalú és különböző korokba elhelyezett kutatásra abszolút mértékben lehetőséget ad. Tehát, hogy ezért van a fókuszában. Nem a cukor van a fókuszában, hanem a cukor egy lehetőség. Az egész Eastern Sugar projekt, ahogy indult, az indult egy kisebb léptékű kutatásból, amivel megpróbáltam megérteni azt, hogy mi történt a saját városomban, a saját gyárunkban. Aztán mentem kifelé az országba, aztán mentem kifelé a régióba, és aztán mentünk kifelé erre a globális piacra, ahol mondjuk a cukrot állandóan megtartottuk, mint egy ilyen elemet, amin keresztül vizsgáljuk a helyzetet. És ebben az egész folyamatban mindig változtak a fókuszok, tehát hogy mi a ennek az egész projektnek vagy a kutatásnak a lényege. Tehát, hogyha a mai perspektívából nézem, akkor pillanatnyilag a leginkább az érdekel engem, hogy
hogyan létezik az, hogy miközben már vannak válaszaink, és nagyon sokat foglalkozunk azzal, hogy milyen hatásai voltak a kolonializmusnak és a kolonializációnak, mikor beszélünk posztkolonializmusról, és beszélünk neokolonializmusról is, és az, hogy ez most hogyan vetül le a mai társadalmakba, hogy ezt nem hasonlítjuk össze azzal a fajta úgynevezett neokolonializmussal, ami a mi vidékünkön zajlott. A Dunaszerdei cukorgyárnak az eredeti neve az volt, hogy juhocukor, ami annyit jelent, hogy déli cukor. Ennek az oka természetesen az volt, hogy Szlovákiának a déli részén helyezkedtek el azoknak a cukorgyáraknak a nagy többsége, ami mondjuk, hogyha a rendszerváltás időpontját 89-90-et vesszük egy ilyen kezdőpontnak, akkor a 10 működő gyárból 8 volt Dél-Szlovákiában, és ennek az egyik, tehát ezért hívták déli cukornak. És amikor a befektetők elkezdtek jönni a 90-es évektől kezdve, osztrák, német, francia, angol befektetők, akkor különböző szempontok alapján válogattak cukorgyárakat, amiket később privatizáltak, vagy meg tudtak vásárolni. Az Eastern Sugar cég, tehát a Tietenlei és a St. Louis Sucre-nek a közös cége, ami a nevét onnan kapta, ami egyébként teljesen jellemzi ezt az egész cinikus folyamatot, hogy el is mondja Christian Laura az egyik beszélgetésben, hogy ennek a konzorciumnak már volt Amerikában cukorgyára, vagy voltak cukorgyárai, amiket nyugati cukornak hívtak. Tehát, hogyha van a Western Sugar, akkor ez meg legyen az Eastern Sugar. Tehát, hogy én azért választottam ezt az egész projektnek a címének később is, vagy hát elejétől fogva gyakorlatilag, mert hogy én azt gondolom, hogy ebben a nem megértésben, ebben valahogyan a helyzetnek, vagy a lokális viszonyoknak a nem megértésének az egyik szimbóluma lehet. Tehát az, hogy valami, amit déli cukornak hívnak, átnevezzük keleti cukornak, csak azért, mert nekünk van egy amerikai cégünk, amit máshogy hívnak. Tehát ebben benne van az a cinizmus, amikor nem megpróbálom megérteni, hogy hova érkeztem, hanem egyszerűen benyomulok a saját elképzelésemmel, és a saját elképzelésemet rá nyomom arra a helyre, ahova megjöttem. Tehát, hogy ebbe én érzek egy ilyen, hát nyilván nem csak én, hát ebbe érzünk egy ilyen azt mondhatnám, hogy egy erősen kapitalista piaci magatartást. Azokat a gyengeségeket, ami jellemezte a régiónak a gazdaságát, törékenységét, és azt, hogy nem lesz itt azonnal nyugat, és azt is, hogy ezek a vadprivatizációs, vadkapitalista folyamatok zajlottak, ezeket valamivel ideológiai szinten el kellett takarni ahhoz, hogy a politikai hatalom az éppen aktuális hatalomnak fenntartható legyen. Tehát én azt gondolom, hogy nem arról beszéltünk, tehát itt a kommunikáció nem arról zajlott, hogy most azért vesztitek el a munkátokat egy konkrét városban, akármelyik gyárban, nem csak a cukorgyárakban, mert 2-3 ember ezt a konkrét gyárat privatizálta és elherdálta gyakorlatilag, hanem azért, mert valamilyen ellenség van körülöttünk, azért, mert vannak ezek a nemzetiségi villangások. Tehát egyszerűen azt gondolom, hogy azokat a réseket, ahol nem kaptak az emberek választ az aktuális kérdéseikre, ezeket a hiányokat fedték le különböző ideológiai maszlagokkal, aminek része volt a nacionalizmus. Tehát én egyáltalán nem vagyok annak a híve, hogy egy országnak be kell zárkózni. Tehát nem azt gondolom, hogy be kell zárni a piacot. Semmiképpen nem gondolom, hogy úgy lehet megvédeni a hazai termékeket, hogy bezárjuk magunkat a nyugati egyáltalán a világ együttműködés szempontjából, hanem azt gondolom, hogy ezt a két dolgot úgy kell csinálni, hogy mind a kettőre, tehát hogy érdekeinket is védeni kell, és egyébként meg a világra nyitottaknak kell lennünk. Szerintem ez végtelenül fontos. Amikor az Eastern Sugar úgynevezett birodalmat vizsgáltuk, abban benne van a szlovákiai cég története, a Magyarországon a kabai cég története és a cseh gyáraknak a bezárásának a története. Mindenhol kirajzolódtak valamilyen fajta specifikumok, sajátosságok, amik a többi országban máshogyan jelentek meg. Például a Szlovákiában volt ez a viszonylag ellenállás nélküli átadás. Magyarországon meg én úgy gondolom, tehát úgy, ahogy a helyiek is elmondják, hogy volt benne egy ilyen valamilyen politikai alkú, ami ezt megelőzte.
Tehát, hogy volt egy politikai alkú, aminek a során az történt, ami, és Magyarország mondjuk, és akkor Csehországban meg volt szintén egy ilyen specifikus hozzáállás, ahol próbálták minél jobban megvédeni a helyi gazdálkodóknak az érdekeit, ami erősebb volt, mint mondjuk nálunk, és jellemző módon, hogyha mondjuk a visegrádi négyeket hasonlítjuk össze, akkor például Lengyelországban azért nem volt istensugárgyár, mert egyszerűen nem hagyták a helyi gazdálkodók, hogy legyen. Tehát a sokkal nagyobb, erősebb mértékű volt a önvédelmi reflex. A magyarországi történet azért érdekes, a kabai történet, mert gyakorlatilag Kabán a mai napig van egy skanzen. Tehát a kabai cukorgyár, az összes istensugár cukorgyár, volt cukorgyár körül az egyetlen, ahol az épületek megmaradtak. Ez egyébként azért történt meg, mert Magyarország nem tartotta be a szerződési feltételeket, és ezért valami büntetést kell, hogy most fizessen úgy tudom, hogy tavaly rótta ki az Európai Unió a büntetés Magyarország számára. Amikor az Eastern Sugar cég úgy döntött, hogy ezeket a cukorgyárakat bezárja, amikor akkorra már 100%-osan a tulajdonában voltak, és fölveszi a kompenzációt, ami minden egyes le nem gyártott tonna cukorért 730 euró volt, itt 10 000 tonnákról beszélünk, tehát így a nagyságrend miatt meg 100 000 tonnákról. Tehát, hogy amikor így döntött, akkor a szerződés tartalmazta azt, hogy ezeket a cukorgyárakat nem csak a földig kell lerombolni, hanem 2,5 méterrel a föld alatt is. Ami azt jelenti, hogy az összes vezetéket fel kell szedni azért, hogy biztosítsák, hogy semmilyen módon a cukorgyártást azon a helyszínen újra indítani nem lehet. Az én számomra ez a projekt, annak ellenére, hogy romokat látunk a dokumentumokban, a jövőről szól, tehát arról szól, hogy hogyan hozzunk jobb döntéseket, hogy hogyan értsük meg, hogy kik vagyunk Közép-Európában, mi az, amit meg kell, amit tudnunk kell értékén mérni, hogy mi az, amit tudunk, és mi az, amit nem tudunk, vagy meg kell értenünk, hogy mi az, amit hozzá tudunk tenni az összértéktárhoz. Tehát én számomra erről szól ez a dolog, és ezzel próbálok foglalkozni.